Sziasztok! Pár hete említettem, hogy én lettem a Dermo.hu márka nagykövete, most kaptam egy nagy termékcsomagot, és arra gondoltam, hogy bontsuk ki együtt, és elmesélem, hogy mik vannak benne. Itt is van az első ikonikus termék, a Biodermának a micellás vize. Szerintem az alapvető olyan nőknél, akik rendszeresen használnak sminket. És látok is itt még egy kedvencet, a La Roche-Posay-nak a Cica Plus széruma. Ez egy extrán regeneráló és extrán bőrhidratáló, magas B5 tartalmú arcszérum. A Grape Love márkának az éjszakai arcmaszkja. Erről mesélek nektek bővebben az Instagram sztoriba is, hiszen egy pár napja már tesztelem, és szerintem nagyon szép hatást értünk el. Itt van a Vichy-nek a hidratáló krémje. Ez tele van hialuronsavval, és akár 72 órán keresztül is ápolja a bőrötöket. Jöhet a szemkörnyék, és az Apivitának a Wine Elixírje. Ez egy szemránckrém, és szem körüli karikákra való, és sötét foltokra, úgyhogy ezt is ki fogom majd próbálni. Ha pedig fenntarthatóság, akkor Apivita. Annyira szeretem ezeknek a csomagolását. Az Apivita termékekről ugye azt lehet tudni, hogy nagyrészt méhpempő, méz, propolis, stb. Olyan dolgokat tartalmaznak, amit a méhecskék állítanak elő, de nagyon odafigyelnek közben az állatokra. Van itt egy éjszakai gélbalzsam, és egy öregedésgátló éjszakai krém. És még egy abszolút klasszikus, a CeraVe-nak a testápolója. Ez nagyon száraz és száraz bőrre ajánlatos testápoló. Egyébként majdnem, hogy illatanyagtól mentes, és tele van hialuronsavval. Az utolsó darab pedig a Uriage-nak a Water széruma. Ez egy Franciaországban megtalálható termálvizet tartalmaz, és ezzel ápolják a Uriage termékek az embernek az arcát. Ez minden vizet és hidratáltságot visszatáplál velétek, amit csak lehet, és ezt a terméket extrém érzékeny bőrűek is tudják használni. Minden termék dermatológiailag tesztelt, hiszen dermokozmetikumokról beszélünk. Csekkoljátok a dermo.hu oldalát, ha pedig kifejezetten szeretnétek, hogy én próbáljak ki valamilyen terméket az oldalról és meséljek róla, akkor hagyjátok itt kommentbe, hogy melyiket szeretnétek, és én megteszem.